volt Kadarkuti a megyei közgyűlésben. A mentőállomás és a csatornaberuházás elkészült, amin lehet, már más vágta át a szalagot, de a munkát nem ő tette bele. Ez a teljesség igénye nélkül, mert folytathatnám. Szerintem ezek nagyon jó eredmények, főleg ha figyelembe vesszük, hogy ma azt halljuk, akkor egy vidékellenes kormány volt, akik tönkretették az országot. Egyben azért egyetérthetünk. Ha valaki 1995-ben járt Kadarkúton, majd ezek után visszatért 2010-ben, rá sem ismert a településre. Akkor nézzük, mi történt 2010 után. 2011 és 2024 között eltűnt 300 fő. Az első 10 évben kocsikáztak az urak, pályázgattak, jól érezték magukat, többször 250-300 milliókat szórtak el minden eredmény nélkül. Az utolsó 5 évben pedig van itt 3 presztízs beruházás, amivel most dicsekednek. Az első az orvosi rendelő, ami 100 méterrel arrébb ugyanazzal a tartalommal működik, miközben hagyták, hogy a régi épület tönkre menjen. Talán a 14 év elég lett volna arra, hogy rendbe tegyék. De mindig arról volt szó, hogy lesz itt korszerű rendelő, szakrendelésekkel, gyermekorvossal. Hát az nem lett. A második az Akác vendéglő. Volt egy teljesen felújított vendéglő, amit hagytak tökre menni, majd a jégvihar teljesen tönkretette. Miért is kellett állami segítség a felújításhoz? Mert a felelőtlen rossz gazda olyan biztosítást kötött rá, ami semmire nem volt elég. Minden Kadarkutinak, akinek megsérült a háza, heteken, hónapokon belül segítséggel vagy segítség nélkül, de rendezte a szörnyű, katasztrófa ejtette sebeket. Az önkormányzat erre 3 évig sem volt képes. Most pedig egy olyan pályázattal tette ezt, ami jó eséllyel akár csődbe viheti Kadarkutat. A harmadik ilyen beruházás a művelődési ház. Az elmúlt 10-20 évben több 100 millió forintot költöttünk rá, miközben nincs városhoz méltó rendezvény, és csak az üzemeltetésre 10-20 millió forint megy el évente. Ezek olyan presztízs beruházások, ahol azok a vállalkozók, akik építik, sokkal jobban járnak, mint akiknek épül. Ettől függetlenül örülök, hogy szépült külsőre Kadarkút, de ezeket a pénzeket máshol jobb helye lett volna. Mindent hagynak pusztulni. A régi hivatal, a régi rendelő, az utak, a járdák, a bérlakások. Ha nem vagyok elég erőszakos, azaz 1-2 bérlakás felújítás se történt volna meg. Biztos van, amit kihagytam, de egy biztos, hogy Kadarkút 2010-ben pont ugyanilyen képet festett, mint most. Azaz nem. Sokkal több szolgáltatás volt. Volt takarékszövetkezet, volt vasműszaki bolt, volt húsbolt, volt 100 forintos bolt, volt gyógyszertár, volt orvosi ügyelet. Ezt is folytathatnám, de az elmúlt 14 évről nem sokára az utánam felszólalótól hallhatják majd, hogy minden rózsaszín, vagy inkább narancssárga. 2010 és 2019 között a kadarkuti állampolgárok csak egy oldalról ismerhették meg az önkormányzat működését. Ez pedig a sikerpropaganda volt, ami arról szólt, hogy itt minden rendben van, és van egy mindenhez is értő polgármesterünk. Aztán a 2019-es választások után a képviselőtestületbe kerülésemmel homok került a gépezetbe, és kiderült, hogy ez mégsem így van. Képviselőként dolgozni jöttem, és azt tapasztaltam, hogy itt valami nem stimmel. Nem ehhez voltam szokva. Az urak nem érzik jól magukat, hallgattam, hogy nem jó a hangulat, mert kérdeznek tőlük. Mondják, mit lehet kezdeni egy olyan emberrel, aki mást mond 4 szem közt, mást a testületi ülésen, mást a rendőrségen, és mást a bíróságon. Ha már bíróság. Igen, oda kerültem nem mint ügyvéd, hanem mint vádlott. Egy a polgármesternek címzett Facebook poszt miatt, aki volt annyira gyáva, hogy más mögé bújt. Meg akartak félemlíteni. Önök úgy látják, hogy sikerült? Ha már per. 2 évvel ezelőtt a Facebookon megrágalmazott egy volt kadarkuti lakos. Természetesen a Kadarkuti Családi Részvénytársaság tagjai nem győzték lájkolgatni, kommentelgetni. Sokan itt ülnek most is közöttünk. Úgy gondoltam, jön a következő támadás. Ezért bepereltem az illetőt, és kiálltam az igazamért. Az első tárgyaláson kiderült, hogy soha életemben nem láttam, azt se tudom kicsoda. A furcsább, hogy ő sem ismert, és nem tudott választ adni arra, hogy miért írta ki, amit kiírt. 2 év után a bíróság
Ez év áprilisában becsületsértés és rágalmazás miatt próbára bocsátotta, és tetemes bűnügyi költségek megfizetésére kötelezte. Én magamat képviseltem, nem kértem költségtérítést, de így is jelentős összeg szegény szerencsétlen embernek. Nem tudhatom, de ha felhasználták, legalább segítsenek neki megfizetni a költségeket.